Sziasztok! Én egy videót szeretném mutatni, elég tényleg nagyon egyszerű, és hát, na mondjuk azt, hogy nézzétek, utána beszélgethetünk. Na, egy chest, kinyitom, egy DM-blokk kiveszem, Daus, hát és mint az én semmi. Elég érdekes, de mindjárt visszatérek. Na jó, megint itt vagyok, hát de egy kis technikai ok. Na mindegy, akkor kiveszem. És ez történt. Hát, de sem tudom, hogy fog spawnolni. Állja a szerencsém. Na igen, mert itt aludtam. Na és akkor itt már még mindig most megszakítjuk ezt a jelet. Vagyis nem is itt kell. Nem itt, bocsia, tényleg sajnálom a hibákat, hát mégis. Ja, és egyébként Xboxon csinálom, úgyhogy lehet, hogy így is sikerül, de én, most tudod, rossz a gép, meg minden, azt nem tudok vele játszani, de én most Xboxon. Na mindegy. És akkor most megmutatom az egész szerkezetet, szerintem jelfordítót mindenki tud, de azért azért építek azért egyet, hát jelfordítót úgy van, hogy így leraksz egy blokkot, fákját rá, redstone, így ide rakod, akkor alul kiütöd, akkor meg, világít. Na mindegy, jelfordító. Van nekünk egy ilyen kis, rövid, nagyon pillanatnyi jelünk. Nekünk itt egy pillanatnyi jelünk, jaj, bocsi, technikai hibák. Na fogd meg. Jó, igen, így. Jó, kész. Na igen, van egy ilyen. Azért állítottam meg, mert tudod, ez, és nem tudjátok, hanem én tudom, hogy ez itt egyesen mond, pedig ezt a maxra kell, azért nem ment. És ez egy pillanatnyi jel, ez így kell megépíteni, meg is mutatom, hol van? Itt. Ennek az jelet. Vagy nem. Na. De, így ennyi, és ennek az itt egy jel, azért kell rövid jel, hogyha túl hosszú jelet ad. Jó van. Ha egy túl hosszú jelet ad, akkor nem olyan. Várjál. Fogod rendesen? Jó. És akkor, megint elszóltam. Mindegy. Ugye visszarakom. Na, várjál. Lecsúszott. Ennyi. Na, köszönöm, megnézted. Sziasztok. Máskor jobb videó lesz.